És kedves nézőink, elrajtott Anita és Zsuzsi, a második szabadidomító versenyző, elhagyta az első akadályt, és már a másodiknál tart. Kell oda majd egy felvételben, meglódult a gebe. Közel lesz az a bója, érkeznek a szlalomba, kedves nézőink. De felvétel. Jaj, Zsuzsi, precízen, mert ott a labda. És megmentette, elhagyták a kaput, és jön a 3-as, 4-es számú ugrás. És már üget, és felvétel, és indul át. Nagyon közel vannak azok a labdák. És megindul a ló, megindul meg a Zsuzsi is. Napszemüvegben, mint látjuk, nagyon trendi, kedves nézőink. Hopp, és egy mutatásos küldés, dupla bója kapu. Hajajaj, és figyelem, majdnem vágtázik. Egy gyors kanyar, nagyon hajtű. Befelé. Ajaj, nagyon meg kell fogni azt a lovat, hogy forduljon, mert igyekszik elszaladni hazafelé a lovakhoz, de nem, Zsuzsi tereli a farát nagyon hülyen, és már mutat is kifelé, Ancsú veszi a jeleket, ránézett Zsuzsi az ugrásra, és megindítja a lovat. Ugrás, gyerünk már! Hopp, egy kis korrekció, és egy kisebb hiba is, de nem baj, szép volt, kedves nézőink, és beérkeztek a célba. És elrajtott Herci és Max, elhagyták a zászlósugrásnál, második, harmadik akadálynál járnak. Micsoda tempó, vett föl a pónit, mert elszalad helye, korrigál, ez még nem hiba, nem keresztezte a patanyomot. Hopp, szép mentés, szlalom vége, kikeres ott és mit a pályán. Hopp, egy folyosó, nagyon gyorsan vedd a kanyart, nagyon messze szalad a póni. Toljad, vállal, vedd föl, azaz, kimutat. Még tovább, figyelem, vendéglovast látunk, Merci és Hex még nem nagyon gyakoroltak együtt, de nagyon szép a pályavonal vezetése, beküldi a pónit, farkiterelés, már mutat is kifelé, nagyon jó korrigálás, nehogy Merci is lerúgja a bóját, hopp, egy ugrás, figyel a kötére, nehogy felakadjon, hopp, és futás befelé a célba, és most van még az időnek, ez a lovaglás a harmadik helyre volt jó, gratulálunk! És kedves nézőink, Petra és Szöszi áthaladtak a zászlós ugráson. Csikóval láthatjuk Petrát. Felvétel, inkább a precizitásra megy. És egy kis engedelmességi feladat Ponyvával. Mutat a Petra, nagyon jó, eltartott kis ujjal, mint jól látom, ez pluszpont a pályán. Szépen megfontoltan halad a Haflingivel, Gágit a tenyészetéből való a ló. Petra kihelyezett tréner, és nem borul a póni ló, vagy hát mi az, nem póni, de ló. Folyosó, szépen precízen fölveszük a csikót, nem kapkodunk, nem tanulja meg, hogy szaladni kell. Egy kis elfelé kanyar, kitekintett a többiekre, hogy kérjön egy kis biztatást. Petra szépen korrigált egy kisebb csapással, de ezzel nincsen semmi probléma. És mint látjuk, lerágott a ló, kedves közönség, figyeljünk az apró jelekre is. Noszogatni kell egy kicsit, de mint motiváció remek volt, és megérkeztek a zsiág bejáratához, egy farkitereléssel meg kell fordítani a lovat. Fordítja, nem időre mennek, mint láthatjuk. Kimutat, precízen, nagyon szépen, nem hagyta ott a hátulját. Petra szépen üget, már csak a lónak kell egy kicsit belelendülni, és megy. Hopp, micsoda ugrás, és nem hagy kikerültek a célvonalat. Petra, hova mész? Ez 4 hiba pont, meg keresztezte a patanyomot. De a Csikó nagyon szépen szerepelt, megdicséri a lovat, mint láthatjuk. És pályára lépett Melinda is patás, azaz jó magam a Prodigy hangjaira, no good, de mi megpróbáljuk jól csinálni azért. És az első akadály, de nagyon izgultam, más, ajjajjaj, kiszonsodródott a lipicai, a szürke dögje, engedelmesség, nagyon jó, szlalom, finoman, mert hosszú a ló farka, és maga a ló is nagyon hosszú, és korrigálás, menjen, lépjen az a ló, hátuljával is, gyerünk, és már mehet is előre, már átért, még nem most, majd gyerünk, induljál meg, mire vársz, fiam, gyerünk, és egy folyosó, elfelé kanyar, már korrigáljon a lovas, gyerünk, hajjajjaj, kanyarodik a lipicai, figyel oda, nagyon jó, 2-es bólya kapu, ugye tőlünk elfelé, nagyon nehéz, és egy vágta, és helyes lábon megy, kedves nézőnk, nagyon jó, helyes lábon megközelít a zsákot, farkiterelés, gyerünk, szépen precízen, gyerünk, aprítsal azt a lovat. Hopp, korrigálás, nagyon-nagyon jó, és már vágtázhat is, induljon meg, figyeljen a lábára, hoppá, és egy sprint, nagyon jó, hopp. Úristen, micsoda horrorisztikus megmozdulások. És elrajtolt Jana és Luca, micsoda tempó diktál Jana, menni is kell Lucának, hopp, már vágtába is lassan, meg diktálja a tempót elég rendesen.
Hopp, képszakadás, kedves nézőink, valami történt. Ó, már itt is vannak, visszafelé jönnek. Kettes bolyakapu, korrigálás a Póninál. Kis rövid lábú, jön a hosszú lábú, nagyon szépen megoldják. Hopp, kar alá vette a jön a Pónit a kanyarban. Hopp, beküldi, és nem tudjuk mi történt, de azt tudjuk visszatekintőleg, hogy a második helyhez volt elég ez a pálya.